Sziasztok, én Nike 133 vagyok, és most cleverbotozni fogunk. Hát itt már az előbb egy kicsit beszélgettem vele, angolul vagy németül, mit tudom én, hogy beszélt, de visszaváltozott magyarra, vagy mit tudom én mi. Na mindegy. Hogy hívnak? Valahogy. Ahogy téged. Gabi. Gabriella vagy Gábor. Valamelyik. Amelyik tetszik neked. Nekem is van amelyik. Na, amelyik tetszik neked az. Nekem egyik sem. Jó vagy. Lány vagyok, nem érted. Nem tudtam, hogy lehetetlen, azért megcsináltam. Mit tud azt, hogy hány éves, meg ilyenek? Ja. Jó. Én is 12 vagyok. Ja, én is 12. Ok van barátom? Ja, van. És hogy hívni? Hogy hívják? Na, az nem jól írta le? Na, itt írta vajon? Nem tudom. Hát ez hülye. Az imént még Rékia volt. Olyan nem mondta. Nem. Az vagyok. Mi? Tört már el az orrod. No, de megyek, szia. Hát szerintem mi van? Hát te mondtad, hogy mész. Hány éves vagy? 12. Fiú vagy lány? Fiú vagy lány? Ki? Hát ezt tényleg nem tud érni, esküszöm. Na, ez a videó ennyi is lett volna. Tetszett, lájkoljátok, iratkozzatok fel, és ha még akartok ilyen clever botos videókat, akkor írjatok nekem kommentbe, én is szívesen megcsinálom. És ha akartok ti is játszani, csak elég annyit írtok, hogy clever bot, és az elsőre léptek, szerintem azt tudjátok, és eljön ez. No, sziasztok!